csúsztunk is, úgyhogy kezdjük is el gyorsan. Tisztelettel és szeretettel köszöntök minden kedves érdeklődőt, és nagyon köszönjük, hogy megtiszteltek minket azzal, hogy eljöttek és részt vesznek a fórumokon. Külön tisztelettel és szeretettel köszöntöm körünkben Pelszné dr. Gáli Ildikót, európai parlamenti képviselőt, valamint dr. Mennyi Roland urat, a Borsod-Abaúj-Zemplén megyei közgyűlés. Nagyon köszönjük, hogy elfogadták meghívásunkat. A tavaszi választások után ismét elérkeztünk egy újabb voksoláshoz, ahol helyi szinten történhetnek változások. Mai fórumunkat ennek jegyében hirdettük meg, és hogyha megengedi a kedves közönség, akkor azzal kezdeném, hogy a Bőcsi helyi Fidesz csoport milyen programot állított össze az elkövetkezendő, most nem 4, hanem 5 évre történő megválasztásunk esetén. A program ismertető után szeretném majd megkérni Pelszné dr. Gáli Ildikót, hogy szóljon hozzá ő is a programunkhoz. És akkor készítettem egy rövid kis PowerPointot, pontosan azért, mert eléggé izgulok, és nem szeretnék semmit sem kihagyni, és ez pedig segít nekem abban, hogy mindent el tudjak mondani arról, amit szeretnék. Szerintem nem kell mikrofon, úgy gondolom, hogy elég hangosan tudok beszélni. A szlogenünk, amit mi fölírtunk a szórólapunkra is, hogy Bőcs másként. Igazából nem akarunk teljes változást, viszont vannak dolgok, amit mi másként szeretnénk csinálni. Egyéni érdekek helyett közösségi érdekek, látványberuházások helyett munkahelyteremtés, kiváltságok helyett egyenlő esélyek, nyilvánosság, átlátható működés, párbeszéd, összefogás. Ez a pár mondat megjelent a szórólapunkon, amin mind a összes képviselőjelölt, aki ezekben a színekben indul, rajta van, és ezeket a célokat közösen fogalmaztuk meg. Rövid mondatok, lényegre törő, úgy gondoltuk, hogy ebből mindenre tudunk gondolni. Céljaink: sokoldalú településfejlesztés, munkahelyteremtés, felelősen környezetünkért, Európai Uniós pályázatok, hagyományokra épülő vonzótelepülés, szabadidős tevékenységek fejlesztése, meglévők támogatása. Nem akarjuk feje tetejére állítani a falut, hisz vannak olyan kezdeményezések és vannak olyan dolgok, amik nagyon jól működnek a faluban, és ezeket természetesen mi sem kívánjuk megváltoztatni. Az elsődleges célunk, hogy bizonyos téren tovább tudjunk fejlődni, és ez elsősorban a munkahelyteremtés. Céljaink közé tartoznak még az iskolával, az egyházzal, alapítványokkal való kapcsolatok ápolása, a kisebbséggel való együttműködés újraélesztése, egészségügyi ellátás fejlesztése, a település közbiztonságának javítása, vállalkozásokkal való kapcsolat javítása és fejlesztése, folyamatos tájékoztatás, átláthatóság és hát idézőjelben ugye üvegzseb. Munkahelyteremtés. A képek magukért beszélnek, hogy milyen irányba szeretnénk elmozdulni. Lakóhelyünk Bőcs egy hanem egy teljesen olyan jó helyen fekszik, ami mezőgazdaságilag adott. És ezen a helyen azért mindig is dolgos emberek éltek, és a mezőgazdaságból éltek meg. Szeretnénk olyan lehetőségeket megteremteni, hogy az itt dolgozóknak, főleg mezőgazdasági, akár növénytermesztés, akár zöldségtermesztés feldolgozás színén munkahelyekre és munkalehetőséget biztosítani. Későbbiek során a megtermelt zöldségféléket, bármit, ha lehetőségünk van rá és megfelelő pályázatokat tudunk ezügyben megnyerni, akkor még ezt tovább fejleszthetnénk, hiszen a falu határában van egy elég nagy épület, ami évek óta kihasználatlanul áll, és esetleg annak a lehetőségét is meg tudjuk teremteni, hogy ott valami zöldségfeldolgozó vagy bármilyen üzemet tudunk majd létrehozni. Nagyon sok ügyeskező ember lakik ebbe a faluba. Én úgy gondolom, hogy a régi időkben is készültek kosarak, meg különféle fonott dolgok. Azon is gondolkodunk, hogy esetleg egy olyan műhelyt létrehozni, ahol ezek az emberek a kézműves tudásukat kamatoztathatják. Tésztaüzem, a melegvíz, ami Köröm határában, Bőcs tulajdonában van,
egy nagyon alkalmas arra, hogy melegágyakat, illetve fóliasátrakat tudnánk oda telepíteni. Természetesen ez nem úgy működik, hogy az ember kettőt csettint meg, egyet tapsol, és akkor minden rendben van. Ennek a lehetőségét meg kell keresni, ezen fogunk dolgozni. Felelősen környezetünkért. A képek itt is magukért beszélnek. Évek óta, mondhatnám évtizedek óta nagy probléma községünkben az árvíz. Ha a hernál úgy gondolja, hogy túl sok víz van benne és kijön, akkor a település napokig, vagy esetleg volt már rá példa, hogy hetekig is elvágta a két felét egymásról. Erre szeretnénk valamilyen fajta megoldást találni, hogy ne kelljen a belsőbőcsieknek azért úgymond hátrányt szenvedni, hogy nem tudjuk őket megközelíteni. A középső képen egy tanösvénynek a képe látható, ami egy országos listában is szerepel, és ennek a tanösvénynek a régi időszakban a Bőcsnek volt a Hernát partján egy sziget nevezetű hely, ami az utóbbi időben elég elhanyagolt állapotba került, és ez a tanösvény, mivel hogy országos listán is szerepel, szeretnénk, hogyha egy kicsit fel tudná lendíteni részünkre a turizmust, az ide látogató embereket. Hisz falun lakunk, és a faluban nagyon sok lehetőség van arra, hogy ezt a falusi turizmust meg tudjuk honosítani, illetve meg tudjuk vetni a alapjait ennek. Természetesen nagyon tetszik a dolog, amikor látjuk, hogy szépül és épül a falu, virágozik mindenhol, a mostani időben és a nyári időben mihent lehetett ültetni, gyönyörű tereken virágok mindenhol díszítették. Ezt természetesen mi is támogatjuk és szeretnénk, hogyha a falu továbbra is ilyen módon fejlődhetne. Szeretnénk olyan bicikliúthálózatot kialakítani, ahol kényelmesen el tudnak közlekedni a kerékpárosok is, és elférnek egymás mellett a gyalogosok is. Az Európai Uniós pályázatoknak a kihasználása. Az Európai Uniós pályázatok biztos, hogy sok pénzt jelentettek eddig is a falunak, és ezt tegnap hallottuk is polgármester úrtól a falu záró, úgymond a 4 éves lezáró ciklus gyűlésén, hogy milyen sok pénzt sikerült az Európai Uniós forrásokból ide Bőcsre behozni. Ez nagyon jó dolog, és jó is, hogy ilyen dolgok ide telepedtek, meg ide kerültek Bőcsre. Mi ezt egy kicsit másféleképpen próbálnánk megközelíteni. Szeretnénk először egy ötletet, tehát azt, hogy mit akarunk megvalósítani, abban szeretnénk egyetértést kérni, és az egyetértés után a lehetőséget megkeresni. Lehet, hogy elsőre nem találunk majd olyan pályázatot, ami pont arra a beruházásra szól, amit mi szeretnénk megvalósítani, de erre vannak a pályázatfigyelők, és erre vannak az önkormányzat segítői, hogy igenis megtalálják, és biztos, hogy fogunk rá találni lehetőséget. És ha mindez megvan, akkor jöhet a pályázat, és akkor jöhet a munkahelyteremtés, és akkor jöhet az, hogy hozzáfogunk egy építkezéshez. A látványberuházások helyett munkahelyteremtés a következő. Nagyon klassz dolog, és tényleg látványos dolog, ami épült Belsőbőcsön, az a rózsakert. Igazából nem látjuk azt, hogy teljes mértékben az az épület ki lenne használva. Gyönyörű a környezete, szépen be van ültetve rózsával, meg mindenféle növényel, de igazából nem látjuk, mondom, a lehetőségét. Hagyományokra épülő vonzó település. Bőcsön nem nagyon sok, de jó pár civil szervezet működik, nyugdíjas klub, a Rózsafa Hagyományőrző Egyesület, azon kívül tudom, hogy van egy Stop and Go nevű tánccsoport is, és ezek a kezdeményezések nagyon-nagyon jók. Szeretnénk, hogyha ezek meg is maradnának, mert jó dolog az, hogyha van olyan csoport, ahová a falu lakói, a falu közösség emberei elmehetnek, és ott a szabadidejüket eltölthetik, illetve hát olyan dolgokat csinálhatnak, ami az ő kedvtelésüket szolgálja. Szeretnénk ezeket nem csak hogy támogatni, megtartani őket, hanem ezek mellé még újakat is létrehozni, és olyan rétegeket is bevonni ezekbe a civil szervezetekbe, akik most esetleg még nincsenek benne. Mert szeretnénk meghagyni az autonómiájukat, a civil szervezetek döntsék el, hogy ők milyen dolgokat szeretnének véghez vinni, ebben mi a támogatásukra leszünk, amennyiben pályázatra lesz szükség, a pályázatírásban is segítünk,
de azt, hogy ők hogyan akarnak működni, ez az ők autonómiájuk marad továbbra is. Kisebbséggel való együttműködés újraélesztése. Újra feltűnt ez a kosárfonós kép, és én tudom, hogy a kisebbség között nagyon sok olyan ember van, aki mai napig is meg tudja ezeket az eszközöket készíteni, el tudja készíteni. Szeretnénk nekik segíteni abba, hogy ezt ne csak a kosár szintjén maradjon meg, hanem ez tovább fejlődjön, és megtanulják az olyan dolgok elkészítését is, ami esetleg a lakásdíszítéshez vagy bármilyen dologhoz felhasználható. A cigánykultúra, és most nem szégyellem én ezt a szót kimondani, a cigánykultúra az ugyanolyan része a magyarságnak, mint a mi kultúránk. Egy szép kultúra, mert van saját táncuk, van saját zenéjük, és van saját történetük. Nem igazából ismeri már a mostani cigányság a régi kultúrájukat. Tudom, hogy van a kisebbségi házban egy kezdeményezés azzal kapcsolatban, hogy egy ilyen hagyományőrző csoportot szeretnének megteremteni, illetve megalakítani, és ez a hagyományőrző csoport nem csak a táncoláshoz, meg nem csak a zenéléshez kapcsolódna, hanem minden olyan dologhoz, ami a cigányság kultúráját egy kicsit megismerteti. Ebben biztos, hogy segítségükre leszünk. Tudjuk, hogy tehát a kultúrájukat ilyen módon, tudjuk, hogy a legnagyobb probléma a munkanélküliség, és az, hogy ők náluk nem mindenkinek van rendszeres munkája. Pontosan ezért szeretnénk elsősorban is nagyon kihegyezetten erre odafigyelni, hogy minél hamarabb és minél biztosabb munkát tudjunk biztosítani azoknak az embereknek, akik még eddig nem sikerült munkát találni. Egészségügyi ellátás fejlesztése, az orvosi ügyelet visszaállítása, erre már több próbálkozás is volt. Nem tudom, hogy sikerül-e, minden esetre megpróbáljuk és szeretnénk megtenni, hogy ez visszakerüljön. Azt is tudjuk, hogy a faluban az idősebb és beteg embereknek nehéz bejutni Miskolcra egy-egy vizsgálatra, amikor a doktor úr beutalót ad nekik. És azt is tudjuk, hogy ha egy egyszerű vérvizsgálatról van szó, akkor azt itt helyben is elvégzik, és ez nagyon jó dolog. Van fogászatunk, van gyermekorvosi rendelőnk, ezek is mind-mind azt mutatják, hogy odafigyelünk azokra a beteg emberekre, akik ezt igénylik. Szeretnénk, hogyha egy olyan ellátást tudnánk létrehozni, hogy esetleg egy egyszerű vizsgálatért ne kellene ezeknek az embereknek Miskolcra utazni, mert nem mindenkinek adott a lehetőség arra, hogy valaki el tudja őt vinni kocsival, hanem bizony igénybe kell venni a helyi járatos buszt, és ha valakinek olyan problémája van, akkor ez nem egyszerű. Ha ezt sikerülne megvalósítani, és lenne egy olyan helyünk, akkor esetleg a későbbiekben egy kisebb fajta egészségügyi centrumot is létre tudnánk hozni, ahol ezek nagyon jól működhetnének. Segítve ezzel ezeket az embereket, akik rászorultak. A település közbiztonságának javítása. A polgárőrség és a rendőrség munkájának támogatása. Eddig is együttműködött a rendőrség és a polgárőrség. Azt is tudom, hogy a polgárőrség jól működik a faluba, de ezen még mindig kell, hogy javítsunk. És a következő, amit a PowerPoint-ba beraktam, az egy két pirossal áthúzva, és én úgy gondolom, hogy nem csak én, hanem szerintem a csoportban, akikkel együtt dolgoztuk ki ezt a programot, mindenki így van, de aki itt él a faluban, szintén úgy vélekedhet erről, hogy a munkahely, ha valakinek van egy pontos és fix munkahelye, akkor nem lesz ráutalva arra, hogy úgymond megélhetési bűnözést folytasson. És itt megint visszakanyarodtunk, ugye, megint csak a munkahely teremtésre, mert hogyha valakinek van munkája, akkor nem lesz rászorulva arra, hogy bárkiét is elvegye. Egy komplett bűnmegelőzési programot szeretnénk kidolgozni, arra vonatkozólag, hogy hogyan tudnánk csökkenteni ezeket hát ami még mindig előfordul a faluban. Vállalkozásokkal való kapcsolat javítása, fejlesztése. A helyben működő vállalkozások támogatása, pályázati lehetőségek, helyi munkák, helyi vállalkozók. Szerencsére sok vállalkozás működik a községünkben, vannak fuvarozók, vannak boltok, vannak a tüzék, ami szintén vállalkozásként működik. Ezeknek a vállalkozásoknak
köszönheti a falu a iparőzési adójuknak egy részét, és természetesen ugye ők ezzel támogatják a falut, és úgy gondolom, hogy sokkal több segítséget kellene, hogy kapjanak, sokkal jobb együttműködést kellene, hogy kialakítsunk velük, pontosan ebből kifolyólag, mert valamilyen szinten nem csak össze vagyunk kapcsolódva, hanem kicsit függünk is egymástól. Ebben szeretnénk segíteni majd a vállalkozóknak, mert ha valaki vállalkozik és van egy vállalkozása, akkor az előbb-utóbb arra gondol, hogy jó lenne egy kicsit bővíteni, jó lenne egy kicsit másképp csinálni, és ha lesznek rá pályázati lehetőségek, természetesen ezeknek a vállalkozóknak segítséget szeretnénk ebben nyújtani. Helyi munkát helyi vállalkozóknak. Ezt fontosnak tartottuk, ezt a mondatot, pontosan azért, mert ha itt helyben és Bőcsön van olyan ember, van olyan vállalkozó, van olyan szakember, aki meg tud csinálni bizonyos munkákat, akkor azt ő kapja meg, mert miért ne a bőcsi embereken segítsünk. Folyamatos tájékoztatóság, átláthatóság és üvegzseb. Nyilvánosság a lakosság felé, a képviselőség feladat, polgármesterség, szolgálat, emberség. A nyilvánosságot én nagyon fontosnak tartom. Aki engem ismer és tudja, hogy én milyen ember vagyok, én őszinte ember vagyok, nem szoktam, tehát nem tisztem az, hogy bárkinek is akár ne mondjam meg az igazat, vagy azt, amit én gondolok. Úgy gondolom, hogy ha az ember közfeladatot vállal, és egy falu élére kívánkozik, legyen az képviselő vagy polgármester, azzal felvállalja azt is, hogy igenis a nyilvánosságot vállalni kell. És pontosan ebből kifolyólag szeretnénk megvalósítani azt, mivel hogy olyan szerencsés helyzetben vagyunk, hogy a falunknak van egy saját tévéje, hogy a képviselőtestületi üléseket, aki azzal a lehetőséggel rendelkezik, hogy ezt a tévét tudja nézni, ezt a csatornát tudja fogni, élő egyenes adásban közvetítjük. És én úgy gondolom, hogy egy közszereplőnek az nem vita kérdése, vagy nem szavazás kérdése, hogy felvállalja ezt a tévé nyilvánosságát, vagy pedig nem. A következő, a nyitott ajtó, az ugye azt jelenti, hogy bárki előtt, bármikor segítségkérés esetén ott leszünk, és segíteni fogunk, ha csak egy lehetőségünk és egy módunk van rá. Szolgálat és emberség. Ha valaki olyan tisztségre vágyik, hogy polgármester akar lenni, vagy képviselő akar lenni, az biztos, hogy nem a saját érdekeit akarja képviselni. Mert ha a saját érdekeit akarná képviselni, akkor nem ülne bele ebbe a székbe, illetve nem ülne oda, nem kerülne, nem állna ki a falu nyilvánossága elé, és nem vállalna közfeladatot. A szolgálat és az emberség az ugye arról szól, hogy amit én elképzelek, amit én megteszek, a köznek, a köz meghallgatásával, a köz segítésével. És én úgy gondolom, hogy ha én esetleg oda kerülök a megválasztásom esetén, mint polgármester, akkor én minden reggel úgy fogok felkelni, és úgy fogok bemenni a hivatalba dolgozni, mint hogyha az egy kampánynap lenne. Mert csak úgy lehet csinálni. Úgy nem lehet, tehát csak úgy lehet dolgozni, és csak úgy lehet az emberekért tenni, a faluért tenni, hogyha az ember az teljes szívvel és lélekkel csinálja. Én ennek értelmében kérem, akik most itt megjelentek, meg nem csak azt, aki hallja, hogy támogassák a mi csoportunkat, és szavazzanak mellettünk az elkövetkezendő választásokkor. Köszönöm szépen! És még a végére egy pár dolog. Köszönöm a figyelmet, és igen, bízzon a Fideszben, igen. És akkor felkérném képviselőasszonyt, hogy szóljon, így van. Köszönöm szépen, kedves Marianna! Nagy tisztelettel és szeretettel köszöntöm kedves mindannyiukat, és köszönöm, hogy itt lehettek a mai napon. Miattam történt meg a késés, mert hogy, mint tudják, nagy megmérettetés előtt állunk újra, és azt gondoltam tavaly novemberben, hogy április elején túl leszünk, minden egyszerű lesz az életünk, zajlik tovább
egyik nap a másik után, aztán az a megtiszteltetésért, hogy azt mondták, hogy van még egy európai parlamenti választás, és ott listát vezethetek, úgyhogy újra kezdődött az országjárás előről, és azt hittem, hogy jön egy pihenés, de nem, az embert a feladatok pont akkor találják meg, amikor szerintem a legfáradtabb, én is így voltam ezzel, és kezdődött az Európai Parlamentbe egy kisebb kampány, most pedig egyszerűen szólított egy kötelesség, egyfajta belső hang, mert ahogy körbejártam az országot, mindenhol ígéretet tettem praktikusan, hogy majd visszajövök, így jártam Mariannal is annak idején, mert hogy elnök úrnak a kampány sikerét ünneplendő találkoztunk, és akkor megkért, hogy feltétlenül látogassak el ide Bécsre. És így jöttem ide, és nagyon nagy örömmel tettem, mert hogy egy újabb hölgy a sorba. Most Nyírbogától jöttem, ahol képzeljék el, ott is egy női jelölt van, és ráadásul ő házi orvos, tehát ő nem tanár, hanem a házi orvosok sorából jött, és tele van ambícióval, legalább annyi ambícióval, mint Marianna, vannak elképzelései, ő korábban is benne volt a politikában, tegnap előtt viszont Salgótarjánba jártam, ahol Strémi Melinda polgármester asszonynál voltam, aki most már harmadik ciklusos polgármesterként indul, és éppen mondtam neki, és most eszembe ötlött az a pillanat, amikor ott ültünk egy sokkal kisebb teremben, sokkal viharosabb körülmények között, és mint nő meg szerette volna győzni a salgótarjániakat, hogy van fantázia abban, hogy ők támogassák. És emlékszem arra, hogy jobbról is, balról is, középről is mindenhonnan támadták, hogy ebből nem lesz semmi, egy nőnek itt nincs keresnivalója, és akkor én is ott voltam, mint meghívott, aztán próbáltam egyengetni a dolgokat, és most, ahogy visszamentem, mondtam nekik, egy sokkal nagyobb terem volt, 500 ember volt benne, és mondtam neki, hogy idézzük csak vissza azt a pillanatot, amikor a Kálvária drónról folyt a nagyon nagy vita, hogy mit fog tudni itt kezdeni egy polgármester asszony ezzel a dombbal, mert soha nem tudta senki megoldani ezt a feladatot. Mindenki mosolygott, és jaj, hát mikor volt az, azóta már mi minden történt. Hát itt tartunk, vannak kezdeti lépések, és egy picit valóban úgy van, hogy vannak nagyon szép eredményeink, és vannak sikereink, és lehet, hogy néha lehet másként is tovább menni egy megkezdett úton, mert vannak más lehetőségek is, amiket érdemes használni, esetleg kihasználni is. Azért vagyunk mi politikusok, hogy ezt a kapcsolatrendszert, ezt a kapcsolati hátteret tudjuk biztosítani. Az önök jóvoltából, amiért nagy köszönet, lehetőségünk van arra, hogy most az Európai Unióban és a kormány együttműködésében is a Fidesz-KDNP a meghatározó, és azt szeretnénk, hogyha ezt a folyamatot tudnánk folytatni oly módon, hogy mindenütt alkalmas jelölteket találtak a képviselőink, a választókerületi elnökök, és ezek az ambiciózus alkalmas jelöltek támogatást kapnának a saját településükön. Mert erre van szükség ahhoz, hogy mi tovább tudjuk építkezni. A mi családunk nagyon nagy. Ugyanakkor a Fidesz-KDNP család rendkívül összetartó is. Miközben azt látjuk, hogy más pártok éppen szétesőben vannak, vagy éppen keresik azt az új utat, amit most már régóta nem tudnak megtalálni, és tényleg egyik komédiából mennek a másik komédiába, mert nem is tudom, hogy ezt előre megrendezték-e, vagy mi történik körülöttünk. Egy biztos, nem abban érdekeltek, hogy építkezésről beszéljünk. Pedig a legfontosabb, ami körülöttünk zajlik, az az építkezésről kell, hogy szóljon. Most utoljára van lehetőségünk arra, hogy az általunk kitárgyalt és elért több mint 7000 milliárd uniós forrást megfelelően tudjuk felhasználni. Erre nincs több lehetőségünk. Azt is mondhatnám, hogy ez a hajó elmegy, hogyha nem sikerül ezeket a forrásokat megfelelően felhasználni. Mondhatjuk, hogy majd lesz másik, de szeretném mondani, hogy nem lesz másik. Az Európai Unió nincs túl a válságon. A legnagyobb országaiban nagyon nagy
Franciaországban a munkanélküliség olyan mértékű, hogy nem fogja finanszírozni az Európai Uniónak a forrásait. Görögországban 60%-os a fiatalok munkanélkülisége. Polgármester jelölt asszony beszélt a fiatalokról és a fiatalok megtartásáról és munkahelyről. Most van ennyi forrásunk, amiből a megye nagyon szépen fog kapni, nagyon nagy lehetőségei vannak, de ahhoz ötlet kell, ambíció és kivitelezés, hogy ezeket meg tudjuk valósítani. Ebből nem légvárakat kell építeni, nem kirakatot kell rendezni, hanem kőkeményen munkahelyeket kell teremteni. Csak azokkal lehet munkahelyet teremteni, akik a piacon vannak. Ezek a vállalkozásaink. Ezért fontos számunkra, hogy azokat a kis és középvállalkozásokat megbecsüljük, akik a piacon vannak, és lehetőséget adjunk nekik. Én tudom, hogy ezek a vállalkozások némelyike nem érett arra, hogy közvetlenül elérje ezeket az uniós forrásokat. Ezért nagyon örülök annak a gondolatnak, hogy a vállalkozókat segíteni kell abban, meg kell nekik mutatni, hogy milyen uniós forrás elérési lehetőségeik vannak. Mert erre nincsen humán tőkéjük, hogy ezt meg tudják teremteni. Persze fontos az önkormányzatnak is a munkahelyteremtési lehetősége, de azért mégiscsak nem teljesen az önkormányzat feladata a munkahelyteremtés. Kezdeti lépéseknek, az első lépéseknél a közmunka az tökéletes volt. Nem is volt más lehetőségünk, mert annyira kevés idő állt rendelkezésre, és annyira nem tudtuk újra struktúrálni ezeket az Európai Uniós forrásokat, hogy semmi lehetőségünk nem volt arra, hogy átrendezzük. És ezt a tárgyalást, ezt nem így folytattuk le. Az a tárgyalás úgy történt, hogy ajánlottak valamit Magyarországnak, és elfogadták. És ebben a legfontosabb források nem a gazdaságfejlesztésre mentek, hanem egyebekre. 23% ment gazdaságfejlesztésre az elmúlt ciklusban. Ezért küzdöttünk a munkahelyteremtéssel. Pedig tisztán láttuk, hogy munkahelyteremtés nélkül, és anélkül, hogy nem csökkentjük a családoknak a terheit, nem tudunk gazdasági növekedésről beszélni. Persze lehet a számokat kozmetikázni, ez egy ciklusban jó volt 2006 körül, amikor elfogadták Gyurcsány Ferenctől annak idején, hogy kozmetikázza a számokat, és jól megbeszélték, hogy ez valójában tartható lett, és nem lett persze természetesen tartható. Mi nem tudunk ilyeneket csinálni, nem is akarunk kozmetikázni számokat, mert annak nincsen valóságtartalma, és ahogy képviselő, ahogy polgármester jelölt asszony is mondta, bizony úgy van, hogy bele kell nézni a tükörbe. Minden reggel bele kell tudni nézni a tükörbe. És ha ezt nem tudjuk megtenni, akkor valahol hibáztunk. Akkor újra kell gondolni a dolgokat. Ezért fontos, hogy mi mindig úgy építkezünk, hogy éreznünk kell a hátunk mögött, hogy ott vannak a választóink, akik támogatnak bennünket, de akik tökéletesen számon is kérnek. Ezért fontos az a nyitott ajtó, és ezért fontos az átláthatóság. Hogyha ez nem lenne, ez a Nemzeti Összetartozás kormánya már réges-régen megbukott volna. Megbuktatták volna külföldről. Mert hogy arról szólt a történetünk, hogy úgy érezték, hogy persze meg lehet kétharmaddal nyerni, magukból indultak ki, jól megkozmetikázták, gondolták ezt a kétharmados eredményt, úgy is kell, hogy jöjjön a rossz intézkedéssor, gondolták, mert egyébként tudták, hogy teljesen üres a kassa, és ezért rendezték meg kívülről határozottan mindenféle célzott támadással a kormány ellenes tüntetéseket, és ezért támadtak bennünket Brüsszelből. Folyamatosan. Senkinek ne legyen illúziója, továbbra is támadni fognak. És én továbbra sem fogok sírni a támadások miatt. Ez a feladatom, ez egy szolgálat. Aki nem bírja, annak nem szabad politikusnak menni. Nap mint nap érezzük azt, hogy nekünk duplán kell megfelelni, hogy nekünk duplán kell bizonyítani. De ez így van rendjén. Az élet bennünket igazol. Egymás után hozzuk azokat az intézkedéseket, amelyeket sorra másolnak le az Európai Unióba. Legyen szó bankadóról, pénzügyi tranzakciós adónak hívják, vagy bármi másról, mert hogy szolidaritást kell kérnünk mindenkitől ebbe a történetbe. És ugyanezt csinálja az Európai Unió is, de soha nem fogja azt mondani, hogy Magyarországról vette a példát. Nem is kell. Még elég az, hogyha tudjuk, hogy amit csinálunk, annak van eredménye. Vannak olyan eredményeink, ami már most látszik, de lesznek olyan eredményeink,
amik 5 év múlva, 6 év múlva érnek be. Meggyőződésem, hogy ilyen lesz az egészségügyi rendszer átalakítása és az oktatási rendszernek az átalakítása. Tudom, hogy minden átalakítás problémákkal terhel. Ahol személyek vannak, ott aztán érdekösszeütközés is lehet. De ha majd megjön az eredménye ennek, akkor meg büszkeséggel fog eltölteni mindenkit, hogy lám, ezek a gyerekek tényleg jó körülmények között, jó tananyaggal éppen azt tanulják, amire szükség van. Az nem probléma, hogyha van kritika, de egyet kell tudni, hogy ebbe a rendszerbe nekünk egy nagyfokú összetartásra és együvé tartozásra van szükség, mert akkor tudunk tovább jövőt építeni. Ez az önkormányzati választás, ami a következő héten fog megtörténni vasárnap, pontosan erről fog szólni. Mi megteremtettük annak a lehetőségét, hogy az önkormányzataink mindenféle nehézségektől mentesen tudjanak ezen a fejlődési pályán tovább menni. Most ott tartunk, hogy az adósságokat az önkormányzatok válláról levettük. Hol kisebb adósságok voltak, hol nagyobb adósságok voltak. Egyformán tettük ezt. A Nemzeti Összetartozás kormánya nem tett különbséget. Fideszes önkormányzatok, szocialista önkormányzatok, független önkormányzatok között. Mindenkit egyformán kezeltük. Lehetett volna, persze, hogy lehetett volna. Lehetett volna azt mondani, feltételrendszer van, kicsit megfelelt, nagyon megfelelt, egyáltalán nem felelt meg, és akkor sorra dőlnek be az önkormányzatai. Mert nem csak a családok voltak eladósodva, hanem az önkormányzatok is. Nyáron szerencsém volt, és 2 hetet a családommal sikerült Horvátországban nyaralni. Ez nagy dolog volt, nagy szükség is volt rá egyébként, na de hát ott is utolérte a politika egyébként, mert hogy az apartman, amiben voltunk, annak a tulajdonosa úgy érezte, hogy itt a soha vissza nem térő alkalom, hogy ő politizáljon, és az Európai Unióról beszélgessen, és Magyarországról. És képzeljék el, ez egy valamikor tanítónő volt, elveszítette az állását, és kis apartmanokat ad ki. És nagyon szeret beszélgetni így formán, a tanári mi voltjából adódóan is szeret beszélgetni, és elmondta, hogy nekik is egy ilyen miniszterelnökre lenne szükségük, mint Orbán Viktor. Hát képzeljem el, most volt az újságukban benne, és hát elmondta, konkrétan lépésről lépésre, hogy az egész hiteleseknek a megsegítése hogyan történik. És azt mondta, hogy képzeljem el, az ő apartmanjai éppen most fognak elúszni, mert hiába a nyár, hiába tudja kiadni, semmiféle lehetőséget és támogatást nem kaptak arra, hogy ebből a csapdából ki tudjanak kerülni. Nagyon komoly elhatározás kell ahhoz, hogy például nem csak az önkormányzatokat, hanem a családokat is tudjuk segíteni és helyzetbe hozni. Senki nem örül annak, semmelyik bank, meg lehet kérdezni, 1-től 1-ig mindegyik azt mondja, hogy ezt nem lehet csinálni, hogy a devizahiteleseket kihúzzuk ebből a rendkívül nehéz helyzetből. Nagyon sok pénzről van szó, és a bankok nem szívesen adják a saját nyereségüket. Mi meg úgy gondoljuk, hogy az átláthatóság, ha a politikában megvan, ugyanott ott is, a bankoknál is meg kell lenni, és mindenkinél meg kell lenni. És még van egy nyomósokunk. Azon túl, hogy a családokat szükséges, hogy megmentsük ebből a lehetetlen helyzetből. Mégpedig az, hogy egyik eszközével a magyar kormány, gazdaságpolitikai eszközével nem tudja használni. Ez az árfolyampolitika. Ugyanis hiába fontos az export, hogyha ez az árfolyam ennyire gátja az exportnak, akkor ezzel nem lehet mit kezdeni. Ezért fontos, hogy első lépésben minden terhünktől az önkormányzatok is, és a családok is mind-mind megszabaduljanak. Akkor tudunk beszélni tovább arról, ami előttünk áll a fejlesztésekről. És hogy ez a mindennapi dolgainkat is kell, hogy érintse, és nem egyszer történt meg, hanem most már harmadszor, itt tartunk a rezsicsökkentésnél. Most voltak a biztos jelölteknek a meghallgatásai, talán figyelték az eseményeket a televízióból, Navracsics Tibor biztos jelölt úrnak is volt meghallgatása, az se volt a könnyű meghallgatások egyike, megjegyzem, kiválóan teljesített Navracsics Tibor a meghallgatáson, és mégis pártpolitikai játszadozásnak eredményeként kódkérdésekre kell válaszolni.
3 órán keresztül kérdezték. Tudják, mit jelent 3 órán keresztül kérdezni valamit? Úgy, hogy kínül egy asztalnál mindenkivel szemben, a háta mögött ott van a bizottság, és teljesíteni kell folyamatosan? Hát 3 óra nem volt elég, hogy minden kérdést feltegyenek, úgyhogy még plusz 6 kérdést szeretnének feltenni. Hát legyen. Hát ha úgy érzik, hogy erre van szükség, voltam olyan meghallgatáson, ahol a jelölt azt mondta, hogy sajnos ő ezt a rendeletet még nem is hallotta, de majd utána fog nézni. Ez is meghallgatás volt. Navracsics Tibor nem mondott ilyet, egyébként semmi jellemző rá. Egy tanárember alapvetően felkészül arra, hogyha valahova elmegy, így történt ez ott is. Na most ezen az egyik meghallgatáson, ami energiapolitikáról szólt, azt tették fel a biztos jelölt asszonynak egyébként, hogy mondja már meg, legyen szíves, hogy mit tesz azért, hogy csökkenjenek az energiaárak, mert az Európai Unióban 4-szer olyan drága az energia átlagban az Európai Unió összes országában, mint egyébként Amerikában. És a biztos jelölt asszony nem tudott mit mondani erre a kérdésre. Értik? Nem tudott mit mondani egy biztos jelölt asszony, mi pedig megtettük sorba azokat a lépéseket, ami persze, hogy nem bírta ki ezeknek a szolgáltatóknak a támogatását, mert sorra estek el a haszontól, és egymás után csökkentettük a rezsiköltségeket. Azért, hogy nem mi fizessünk a legtöbbet. Hát megint nem szeretnek bennünket, de ez már csak teljesen természetes dolog, hogy nem szeretnek bennünket. És most fókuszálunk a legfontosabb feladatunkra, ami valóban a munkahelyteremtés, mert csak azok tudnak boldogulni ebbe az országba, és ebbe az Európai Unióba is, akik munkával rendelkeznek, mert az nem kiszolgáltatott. Az az oktatási rendszer jó, aminek a kimenetén olyan hallgatók jönnek ki, vagy olyan szakképzettséggel jönnek ki a fiatalok, hogy az munkahelyet ér. És akinek nincs lehetősége már ebbe az oktatási rendszerbe bekapcsolódni, akkor azért nagyon fontos, hogy olyan képzéseket tudjunk indítani, felnőtt képzéseket, aminek a végén munkahelyteremtés lesz. Ez a legfőbb célunk, megjegyzem, az Európai Uniónak is. Csak 4 évvel később jött rá, hogy ez fontos. Először ő csak a megszorításokban gondolkodott, mert azt gondolta, hogy ha majd az önök zsebéből jól kiveszi a pénzt, akkor a büdzsé az egyenlegében helyre fog állni. Ez egy német megközelítés volt. Németországban nem volt olyan nagy baj, hogy ez problémát jelentett volna, ezért ők egy kicsit jó németes módon meghúzták a nadrágszíjat, és már ki is kerekedtek ebből a válságból. De Angela Merkelnek a szeme nem nézett keletre, és nem nézte, hogy itt mások a társadalmi struktúrák, mások az összefüggések, és bennünket kicsit úgy kezeltek, mint egy szabad piac, egy szabad préda, ahol mindent meg lehet tenni. És most nőttünk fel. Most van az a felnőtt kor, amikor már nem szó szerint veszünk mindent, hanem azt mondjuk, hogy leülünk és megbeszéljük. Mi az ő érdeke a befektetőnek, mi a mi érdekünk, mi az érdeke az önkormányzatnak, és hogyan tudjuk megvédeni az embereinknek, a választóinknak az érdekét. Ez egy újfajta együttműködés, ez egy kicsit másfajta gondolkodást igényel. És erről szól a közeljövő, és erről szólnak a választások is. Arról, hogy ezen az újfajta hangon tudunk-e majd beszélni. Arról, hogy tudunk-e érdeket képviselni. Ehhez kell a legalkalmasabb jelöltet megtalálni. Természetesen a döntés felelőssége mindig a választóké. Mi tiszteletbe tartjuk a döntéseket, viszont azért vannak jelöltjeink, és azért állunk ki mellettük. Én azért állok ki a Hideg Marianna mellett, mert úgy gondolom, kellően ambiciózus, kellően elkötelezett arra, hogy ezt a politikát, ezt az önkormányzati világot szolgálatként kezelje. Én tudom, hogy nagyon sok kiváló jelölt van. Nem régen egy riportot hallgattam, és megkérdezték egy multinacionális cég vezetőjétől, hogy ön a legalkalmasabb erre a feladatra. És azt mondtam, ugyan már, nagyon sok alkalmas jelölt van, nagyon sok legalkalmasabb jelölt van, de én vagyok a legmegfelelőbb. Hát azért jöttem el, hogy elmondjam önöknek,
hogy Hideg Marianna a legmegfelelőbb, legalkalmasabb jelölt erre a pozícióra, és én őszintén és tiszta szívből támogatom, és megköszönöm polgármester úrnak az eddigi munkáját, és mindannyiuknak azt a támogatást, amivel bennünket támogattak, és bennünket segítettek ahhoz, hogy ezeket a sikereket el tudjuk érni. Ez egy nagy eredmény, ez egy nagy csapatmunka, és a csapatban mindenkinek helye van most is, és a következő években is. És szeretném, hogyha ez egy gyümölcsöző, kiváló együttműködésnek a kezdete lenne, akár október 13-án. És remélem, hogy a következő alkalom, amikor önök elhívnak ide, arról fog szólni, hogy ez a munkahelyteremtés alkalmasabb lesz, vagy nem. Ez az együttműködési forma alkalmasabb lesz a civil világgal, vagy éppen nem lesz alkalmasabb. Ezt a közösséget építeni kell. Kárpát-medencének, a mi hazánknak vannak sajátosságai. Ezek egyesek szemében hátrányként jelennek meg, az én szememben mindig előnyként jelennek meg. Szeretném, hogyha ezeket az előnyöket még jobban ki tudnánk domborítani. Köszönöm, hogy önökkel töltöttem ezt a kis időt. Köszönjük szépen képviselőasszony méltató szavait és a támogatást is, és most megkérem akkor dr. Mendi Roland elnök urat, hogy ő is szóljon a megjelentethez. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, kedves barátaink! Tőlem talán már megszokhatták, rövid leszek és igyekszem világosan, célra törően fogalmazni. Amiről képviselőasszony beszélt, azt úgy is fölfoghatnánk, hogy nem sok dobásunk van. Nem sok. Egy. És ez igaz Európára, Magyarországra, Borsod-Abaúj Zemplén megyére és igaz Őcsre is. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, önök bizonyára tudják, hogy 2007-8 körül egy hatalmas pénzügyi, gazdasági válság következtében a világ megváltozott. Megváltozott. Az Egyesült Államokban megváltozott, egész Európában, itthon is megváltozott, és már soha többé nem lesz olyan, mint volt azelőtt. Egy hatalmas verseny van. Egy hatalmas verseny van a világban, ki áll hamarabb talpra. Egy hatalmas verseny van Európában, Európa országai között, ki áll hamarabb talpra, kinek a gazdasága lesz erős, ki lesz erősebb. Önök bizonyára pontosan tudják, hogy amikor egy nagy változás van a világban, nagy változás van Európában, mint minden nagy változásnál az számít, hogy ki éli túl és ki jön ki belőle erősen. Hiszen talán a dinoszauruszok úgy tudjuk, hogy a változást nem a legerősebb éli túl, nem a legnagyobb éli túl, hanem az éli túl, aki a leggyorsabban, legpraktikusabban tud változtatni, tud változni és igazodni az őt körülvevő világhoz. Magyarország 2010 óta ezen a pályán jár, erre törekszünk. Egy olyan változáson átmenni, úgy átalakítani az országot benne az önkormányzatokkal együtt, hogy megfeleljünk ennek a követelménynek, túléljük azt, ami a világban zajlik, és Magyarország minden településével együtt megerősödve jöjjön ki ebből a hatalmas világgazdasági válságból. A hír az, hogy mi jó úton haladunk, de sajnos a világ az még szenved. Még nem találta meg mindenki a megfelelő választ, hogy hosszú távon hogyan tudjuk ezt megoldani. Nos, éppen ezért mondhatnám azt is, hogy a napokban, hetekben, ebben a néhány hónapban, vagy talán éppen ebben az évben Magyarország jövője dől el. Emiatt a környezet miatt, emiatt a helyzet miatt, és ebben mindannyiunknak dolga, és mindannyiunknak felelőssége van. Nem csak képviselőknek, Európa parlamenti képviselőknek, hanem önöknek is, itt mindannyiunknak, sőt képviselőjelölteknek, polgármesterjelölteknek is. Ugyanis ahhoz, hogy ebből a helyzetből Magyarországot
sikerrel, nyertesen tudjuk kinavigálni, ehhez szükségünk van mindenkire. Szükségünk van az egész országra. Az összes településre és a településen élő összes emberre, családokra, vállalkozásokra. Ezért nagyon nem mindegy, hogy ebben az összefogásban, melynek célja mindannyiunk érdeke, az egyes településeket milyen kvalitású, milyen szándékú, milyen akaratú emberek vezetik. És az sem mindegy, hogy mennyire képesek megfelelni annak a gondolatnak, melyet mindenki érdekében teherként a vállára helyezünk. Amely nem más, mint fejlődni, hasznosan építeni, építkezni. Nos, én Hideg Mariannát és családját régen ismerem. Önök tudhatják, nekünk jó kapcsolatunk van. Engem már régen meggyőzött ő arról, hogy alkalmas erre a feladatra. A program bemutatójával arról is meggyőzött, hogy nem csak alkalmas, de világosan látja az előtt álló feladatokat, és pontosan tudja, hogy hová kell nyúlni. A felelősségtudat, a kötelesség süt minden szavából és gondolatával.